Úgyis én leszek, innen én leszek az első. Hát amúgy nem. Én Bár... kockafejűek itt látom az embereket. Ja, amúgy igen, nagyon szögletes. Olyan, mint Kultárt. Kicsit. Van Minecraft figura, nem? Nagyon Steve Opali, amúgy ilyen gigacsad az ember. Nem, olyan szép állkapocs nincs a világon. De hát olyat nincs, olyat még nem találtak fel. Az galaxi. Na, Csávónk az nem akart le... Ne. Jó. Egy Samsung, látó, hallod? Durant oldalra. Ja nem, van, Samsung... Menjél már! Menjél már, bozd meg! Jól van, geci, hát remélem megdöglik az összes... Szétadom. Hallod? Volt egy... Ez geci,